Nem látlak, de tudom, hogy itt vagy. Érzem. Itt ólálkodsz egész idő alatt. Szeretném látni az arcodat. A szemedbe nézni és elmondani neked, milyen jó itt. Csak megérinteni is valamit. Ez itt hideg. Érezni jó. Vagy ez itt. Dohányozni. Kávét inni. Vagy kettőt együtt. Fantasztikus. Vagy rajzol. Fogod egy ceruzát és húzol egy vastag vonalat. Aztán egy vékony vonalat. A kettő együtt már valami. Vagy ha hideg a kezed, és összedörzsölöd. Ez jó érzés. Nagyon jó. Annyira szép dolog. De te nem vagy itt. Én itt vagyok. Jó lenne, ha itt lennél. Jó lenne beszélgetni veled. Hiszen a barátod vagyok. Compañero.